Nagyon jó. Fogaid? Okos, leváltotta legalább. Jaj, nem mész anyuhoz. Gyere, gyere. Jól van. Okos ügyes. Fog! Okos. Jaj, de jó. Gyere, gyere. Akkor tartsa megint. Jaj, jaj, gyere ide. Jól van. Nincs mit. Okos ügyes. Elveszi. Fogjad. Fog! Azaz. Azaz. Nagyon jó. Azaz, okos. Nagyon jó. Hello. Hello, hello. Nagyon jó. Azaz. Jaj, de jó király. Okos ügyes. Bravo. Jó kicsi kutyám. Fog! Azaz! Azaz! Okos! Bravo! Azaz! Fogjad! Nagyon jó! Azaz! Okos! Azaz! Nagyon jó kis kutya! Okos, ügyes! Bravo! Azaz! Szerintem elég is, nem? Hát, nem látják, hogy milyen jó kis